Te egyáltalán nem hittél a szerelem első látásra fogalmában és jelenségében. Na most én úgy értesültem, hogy te televízió nézés közben egyszer csak magad mellé tetted a tollat, és azt mondtad, hát ki ez a kis hölgyemény? Magam mellé tettem a tollat, és megfogtam a telefonomat, és elkezdtem nagyban SMS-eket írni, vagy üzeneteket írogatni. Aztán nem is válaszolt nekem nagyon sokáig, nagyon több hétig nem válaszolt. Állítólag az üzenetek ilyen spam mappába mentek. Ezt szokták mondani. Ezt szokták mondani, bízunk benne, hogy az így volt. De nem válaszolt, és akkor egyszer csak volt egy első randi, amit meg nem felejtek el, mert kiszálltam az autóból, és benne a belvárosban kinyitottam az autónak az ajtaját elegánsan, hát ott ugye, hogy megadjam a módját, és mondta, hogy azt tudom, hogy mit jelent, hogyha egy férfi kinyitja egy nőnek az autó ajtaját. Mondom, nem tudom. Ez egy vagy az autó új, vagy a nő. Köszöntöm Önöket, Kadarka Endre vagyok. Ez itt a Szavakon túl. Mai vendégem Feke Pál, junior, prima és Artisius díjas színész, énekes, az ország egyik legismertebb musical színésze, több mint 70 musical és rockopera főszerepét játszotta el. A széles nyilvánosság az István a király rockopera címszerepe kapcsán ismerte meg 2008-ban. Televíziós showműsorok állandó közreműködője, legutóbb a Csináljuk a Fesztivál című műsor zsűri tagjaként láthattuk őt. Számos vidéki színház mellett a Budapesti Operettszínház, a Madách Színház és a József Attila Színház vendégművésze. Mielőtt Feke Pállal beszélgetnék, kérem hallgassák meg a műsor fő támogatójának rövid üzenetét. Digitalizáció felső fokon. DMS van. Mint ahogy azt már megszokhatták. Kérem szépen. Átnyújtok egy papírt Feke Pálnak, amin fogalmak szerepelnek kivétel nélkül az ő életének egy meghatározó aspektusára, korábbi történésére, idézetére, fontos személyére utalnak. Én megpróbáltam ismételten rejtjelessé vagy talányossá tenni ezeket a fogalmakat, és előre szólok, hogy van olyan kifejezés, ami nagyon egyértelműnek tűnhet, hogy mire utal, nem arra utal. Az a kedvéért, akik nem látják, csak hallgatják, ezzel műsort felolvasnám, hogy mely kifejezések közül választott Feke Pál. Ha a hegy nem megy, mint a levegő, élére állít. Nem ijednél meg? Nincs lehetetlen. Szemem fénye. Élő cáfolat. Sosem hiányzott. Hamar érkezett. Világító torony. Hát van ennél szebb? Ez miből fakad? Már nem elől. Óriások között. Plusz-mínusz. Ami belefér. Nagyon jó. Mindig eddig néztem, ahogy mindenki ilyenkor megpróbál 3 másodpercet vágni az agy, hogy vajon miről szól, nem lehet megfejteni. A legjobb, ha talányosan, ami úgy szimpatikus, arra ráböksz. De amelyiket szeretnéd, figyelj, sorba is mehetünk, ami neked tetszik. Legyen az első, most annyira megtetszett ez, hogy a hegy, ha nem megy, ha a hegy nem megy. Ez a társulatra utal, nevezetesen Hoppá. Arra a vetélkedőre, azt én néztem, és szerintem sokan emlékeznek rá, és akkor te már azért egy neves vagy nevesebb musical színész voltál. És azon gondolkodtam, hogy neked le kellett adnod az egóból, hogy elmenj egy ilyen vetélkedőbe. Annak volt kockázata. Fú, hát figyelj, de csak le kellett adni. Gyakorlatilag ez az életem legnagyobb döntése és pillanata volt. Szóval 2008-ban a Magyar Televízió régi épületében, a Székházban, ott a Szabadság téren, egyszer csak jött egy helyzet, amikor kiderült, hogy az István a király jubileumi, 25 éves jubileumára ugye készül egy televíziós show, amiben ismert és nem ismert emberek, vagy olyanok, akik egyáltalán nincsenek a színház környékén sem, jelentkezhetnek és elnyerhetik majd a darabnak, a rockoperának a főszerepeit. És ott egy döntést kellett hozni, tehát ott nem volt mese, ott el kellett dönteni, hogy most én vagy folytatom azt a megszokott, biztos, stabil kis életemet, ami addig volt. Kis életedet? Tehát nem olyan volt, mint amit te a tehetséged formátumod alapján magadnak szántál volna? A nagy közönség nem ismert, és azt nem lehet elhazudni szerintem egy előadónak, egy művész léleknek, nevezzünk most engem így, nem akarok ilyen nagyobb szavakat használni, hogy meg akarja mutatni magát a nagyvilágnak, hogy itt vagyok, ez vagyok, én ezt tudom. Ez téged frusztrált akkor? Nem, de azért nyilván erre vágytam, hogy a nagy közönség, ugye a televízió
volt akkor is, és ma is az egyetlen olyan felület, ma már egyébként nem így van, de az a felület, ahol az egész országnak meg tudtad mutatni, hogy kérem szépen, én ezt tudom, én ez vagyok. És én előtte egy csodálatos életet, szakmai életet tudhatok magam mögött, mert Székesfehérváron akkor a színházban Szurdi Miklós igazgatás alatt kiváló szerepeket játszottam a Herr című musicaltől, a Diótörő és Egér királyon át, a Madár Színházban már ott voltam, Attila Istenkarja rockopera, szóval rengeteg dolog megadatott, de el kellett dönteni, hogy most én tulajdonképpen egy pillanatban lenullázom mindezt, mert ugye benne volt a pakli, hogy mi van, nem nyerem meg. Nem volt ez borítékolva. Sokan beszélték a szakmában, hogy hát a Feke Pali azért ment el, mert lehetett tudni, hogy ugyan már kérem, hát ez nem így van. Én elmentem, és vállaltam azt a megmérettetést, hogy most ki fog derülni, hogy én tulajdonképpen tényleg annyit, tehát mit tudok? Tényleg készen állok arra, hogy én egy országos megmérettetésen részt vegyek, és tudtam, hogy meg kell nyernem. Tudtam, hogy meg kell nyernem. Ha nem nyerem meg, akkor nem is tudom, hogy most itt ülünk-e és beszélgetünk-e, ki tudja, hogy alakul az életem. Miért, ha nem nyered meg, az neked okozott volna, vagy benned okozott volna belső bizonytalanságot, vagy szakmán belül lett volna ennek egy nagyon rossz színezete? Szakmán belül azt hiszem, hogy nem lett volna olyan színezete, bár ez sem igaz, mert azért szerintem ezt is figyelik az igazgatók, a döntő emberek. Azért fontos, hogy egy ilyen helyzetben a Feke Pali győztese jön ki, vagy egyszerűen kikullogott valahol. És tulajdonképpen bennem az egy óriási törés lett volna. Tehát én egy annyira, nekem mindig nagyon fontos volt abban a korszakban még aztán kiváltképpen az, hogy megfeleljek, a megfelelési kényszer. Kifelé? Mindenfelé, a kollégák felé, a család felé, a barátok felé, mutatni azt, hogy bizonyítani azt, hogy én ezt ugye látjátok, hogy én ezt tiszta szívből csinálom, ugye látjátok, hogy mennyire elhivatott vagyok. Annak idején emlékszem, hogy a Molnár Laci, aki nagyon fontos pillanat volt az életemben, a Musical Színház a 2000-es évek elején, most ezt úgy mondtam, mint egy ilyen nagy öreg róka, de hát tényleg végül is akkor így kezdődött, ő mondta azt nekem, amikor a próbákon is belehaltam a Jézus Krisztus Szupersztárt csináltuk, és látta, hogy mindjárt megdöglök, annyira tolom a dalokat, annyira erővel, lélekkel, szívvel, de közben torokkal is, fizikailag is elfáradtam, és mondta, hogy Pali, ne a kolleg, nem itt kell most bizonyítani a kollégáknak. Ezt mire egy kezdő fiú, kezdő színész, lány, akár tök mindegy, megtanulja, hogy egy próbán nem kell mindig 1000 fokon égni, mert majd eljön a pillanat, például én nagyon rossz próbáló vagyok. Tehát a próbákon nagyon furcsán működök. Nem beszélek nagyon sokat? Nem. Csak mert így, most így ki. Tehát, hogy mert a próbákon, az elején az ember odaadta mindenét a dologba. És én nagyon furcsán próbálok, én nagyon nem vagyok jó az elején. Tehát én bemegyek a próbaterembe, jön a Palika, a kis X-lábbal, kicsit föl vagyok, úgy öltöz, nem tudom, tehát úgy nem vagyok képes arra, hogy megtoljam, de amikor jön a főpróba időszak, amikor jön a jelmez, amikor fölkapcsolják a világítást, akkor viszont mindent beleadok, és teljesen elhivatott vagyok, és ezt most csak arra hoztam. Azt kérdezted ugye, hogy mennyire akartam, hogy miért kellett ennyire megfelelni, vagy belehaltam volna abba, hogyha a társulat nem sikerül. Igen, mert fiatalon az ember bizonyítani akar. A kollégáknak, mindenkinek bizonyítani akar, és nekem akkor ez egy nagyon nagy megmérettetés volt, és ha már így én átfogóan beszélgetünk, akkor én végtelen hálás vagyok a Rosna Mária producerasszonynak, akinek egyébként is a legtöbbet köszönhetem a pályán, aki az egyetlen olyan külföldi producer, aki mint hogy a nagyvilágban ezt csinálják, meg tudja csinálni Magyarországon. Számtalan helyzetben ő fogta a kezemet és hitt bennem. Mikor például? Mindig, akár nagyon súlyan össze tudtunk veszni. Ő egy nagyon kemény asszony. Nagyon kemény asszony. Nagyon kemény asszony, de minden mögött én ismerem őt, és én tudom, hogy mennyi érzelem van. De kiabálásig? Velem? Velem nagyon csúnya. Nagyon-nagyon komoly. Persze. De ez emberi vagy szakmai egyetnemértés volt? Nekünk volt egy nagyon érdekes, nagyon mély emberi, és most is van egyébként még egy nagyon mély emberi kapcsolatunk, ami a szakmaisággal mindig így kézen fogva járt, és ő is egy nagyon vehemens ember, én is egyébként az vagyok, ma meg már talán még inkább az vagyok, vagy jobban kimondom azt, amit igazán érzek. Az ember 20 évesen még keresgéli, hogy merre van az irány, mi az irány. Mit lehet, mit nem lehet. Ma már az ember picit bátrabb, kicsit
többet megengedhet magának az ember is. Szóval Marinak, Rosta Mária producerasszonynak, én nagyon hálás vagyok ő rengeteget. Te mertél vissza kiabálni vagy feleselni? Nem. Merni nem mertem, de volt, amikor egyszerűen muszáj volt valahogy kiállnom magamért, vagy egy helyzetben azt mondani, hogy na álljunk már meg egy pillanatra, de hozzáteszem, hogy mai napig a legmélyebb és legkomolyabb a kapcsolatunk. Ilyen konfliktus helyzet esetén te az a típus vagy, aki két órával később, én igen, két órával később vesz egy nagy levegőt rá, hogy mekkora irtóztató nagy hólyag volt, és akkor fölemeli a telefont, és elnézést kér, avagy várja azt, hogy a lábon jelé járuljanak. Olyanok is tudunk lenni szerintem. Én az utóbbi vagyok inkább. Nem is az, hogy a lábai merői eljáruljanak, nagyon rossz alkat vagyok ilyen szempontból lelkileg. Ezt édesapámtól örököltem, nagyon makacs vagyok, nagyon nehezen engedek, nagyon nehezen bocsátok meg. Nagyon sok barátságom múlt el az évek alatt abból. Nagyon sok, igen. Nem nagyon sok, de mondjuk azt mondom, hogy ha volt mondjuk 5-6-7 komoly barátságom, abból ma már csak egy-kettő van meg. Ez természetesen szerintem az élet vele járója, hogy annyit változunk és alakulunk, hogy ezek a barátságok, mint szoktam mondani, a barátság olyan, mint a szerelem. Azért dolgozni kell, azért tenni kell. Az nem úgy van, hogy csak úgy van, ő a legjobb barátom, az örök barátom, és mit teszel érte? Fölveszed a telefont? A Nagy Sanyi barátom nagyon jót mondott egyébként, akivel mai napig a legmélyebb a kapcsolatom, azt hiszem. Én rengeteget segít nekem, ha lelki kérdés van, ha bármi van, és ő mondta azt, hogy Palcsi, nem feltétlen a bajban ismerszik meg a barát, hanem az örömben. Tud-e valaki örülni a te sikerednek? Tud-e valaki örülni annak, hogy te mész fel azon a bizonyos láthatatlan lépcsőn, és lépkedsz föl? Tud-e igazán örülni? Mert a bajban ott van, azt mondja, ó, persze, fölhívom beteg, de tud-e örülni neked, amikor fölépíted a házadat, amikor csinálsz egy irodát, amikor létrehozol valamit, tud-e örülni egyszer csak egy sikernek? Én a Sanyinak például, na most, na, hova, nézd meg, elkanyarodunk itt mindenfelé, de például a Sanyi az, akinek a világon a legjobban örülök. Sose voltam én így típus, soha az életemben. Mindent lehet rám mondani, de azt, hogy én bárkitől sajnáltam volna a sikerét, talán azért is van, mert mindent megkaptam a pályámon. Tehát én egy boldog emberként ülök itt veled szembe a szakmai életem szempontjából, mert minden olyan dolgot megkaptam ettől a hivatástól, amire én gyerekkoromban vágytam. A sikert, a szerepek minőségét, a nagyságrendi helyeket, ahol játszhatok, mindent. És de hát azért nagyon fontos az, hogy legyen az ember mellett. Például egy ilyen őszinte kritikus, mint a Sanyika például. Aki azért megmondja a rosszat is. Hogyne, sőt, ő nagyon komolyan megmondja. Szakmailag? Nekem. Szakmailag is megmondja, emberileg is megmondja. Ha van egy kérdés bennem, akkor ő odaáll, beleáll, és szerintem ez a barátság egyik alapja, hogy így meg tudjuk mondani a másiknak, hogy figyelj, én ezt csinálom, én ezt gondolom, és sok van olyan barátságom, ami pedig egyszerűen a rengeteg lett a tabu, amikor már nem tudsz beszélni semmiről. De mi miatt? Megváltoztak a kapcsolataink, megváltoztak a mi magunk, megváltoztunk a körülményeink, egyszerűen az értékrendünk elcsúszott. Azt mondod, bocsánat, hogy azért te makacs vagy. Nagyon. Édesapádtól örökölve, te azért ilyen összvérként nehezen bocsátasz meg. Nehezen, nagyon. De mivel lehet téged igazán megbántani? Az igazságtalansággal. Amikor azt érzem, hogy ennek semmilyen való, tehát hogy nekem az apám azt tanította, hogyha én nekem hoznak egy demijohn bort, így mondta, akkor te is vigyél, kisfiam, egy demijohn bort. Én így nőttem föl. Ha én otthon tudok inni egy jó minőségű bort, akkor én a barátomnak is azt adok. Ha a barátom nem ezt adja, nem azért, mert szegény, vagy azért, mert nem teheti meg, hanem egyszerűen, mert máshogy vagyunk bekötve, azt én nem bírom. Ez nem egy anyagiasság, ez egy értékrend, ami szerint én, ha én mindent beleteszek valamibe, akkor elvárom, hogy a másik is beletegyen. És szerintem ez hosszú távon nagyon sok kapcsolatot, barátságot tud széthúzni. Igen, de annyi félék vagyunk, ezt én is az idő előre alattával megtanultam, hogy míg valakinek olyan egyszerű fölhívni a barátját, és azt mondani, hogy ígyunk egy sört, a másik legalább annyira vágyik rá, de nem olyan alkat, hogy ő kezdeményezze. Nagyon fontos, amit mondasz. Én például nagyon nehezen tudom elfogadni, hogy valaki nem olyan, mint én. És ezt be kell látnom. De ez nagyon fontos, amit mondasz. Én például abszolút ilyen vagyok, hogy egyszerűen nem tudom, nem értem, amikor ő miért nem lelkesedik. Én egy nagyon lelkesedő ember, megőritek mindenkit. Én egy ilyen, tehát ha én valamit, bármi is legyen az, de nekem az tetszik, én az nekem 1500 fokon tetszik. Tehát ha egy ételről is beszélünk, leülök, és szépen van kihozva, én bemegyek a séfhez, és megköszönöm, és azt mondom, hogy köszönöm szépen, mert egyszerűen kijön belőlem, de mindent ilyen szenvedéllyel csinálok, én egyszerűen ilyen vagyok. Érdekes pedig, se anyukám, se apukám nem ilyen. Tehát apukám egy nagyon zárkozott, abszolút konzervatív,
pasas volt, Isten nyugasztalja, már 8-9 éve ő már nincs közöttünk, de édesanyám is egy visszafogott, anyukámmal a konfliktusaim gyerekkorom óta abból vannak, hogy anyu, örülsz, amikor viszek neki egy virágot, vagy örülsz, kisfiam, köszönöm, tudod, én nem tudok úgy örülni. Nem olyan látványosan, én ilyen látványosan örülök. De érdekes ez is, mert ott az ilyenekben látványosan örülök, amúgy meg ilyen zárkózott vagyok. Tehát egy nagyon ambivalens dolog ez, ami miben én... vagy zárkózott? Például nagyon szeretem a csillogást, nagyon szeretem, amikor szól a taps, és ott állhatok a színpad közepén, és a közönség azt a szeretetet, amit ad, az egy őrület. Tehát ezért kezdtem el ezzel foglalkozni, ezért lett ez a hivatásom, hogy így megtapsoljanak, és ezek Pali, nagyon rosszul is viseltem a kritikákat mindig. De téged kritizáltak, nem nagyon. Hát azért, de hogy nem. Azért, ami a színi kritikusok annak idején, amikor elkezdtem, azért soha nem emeltek igazán ki engem. De mi volt a bajuk veled? Hát kezdjük azzal, hogy a musical, mint olyan, talán erről egyetlen egyszer már beszélgettünk még a Madár Színház időszakában. A musical egy nagyon nem elfogadott dolog, nem értette a magyar magyar szakma nem értette szerintem egy időszakban, hogy ez a musical mennyire komplex és mennyire nehéz dolog, és ez ugyanolyan színészi kvalitást igényel, mint egy mély prózai előadás. Ma már szerintem a világ is, és itthon is bebizonyította, hogy mennyire nehéz és komplex műfaj. És régen igenis, én emlékszem rá, hogy 20 évvel ezelőtt, amikor én ezt mondjuk 25 éve kezdtem el, 25 évvel ezelőtt ez a műfaj még nem volt ilyen polcon, mint ma. Ma már tudjuk, hogy a legnagyobb közönséget vonzó színházi műfaj. Most kicsit megmosolyogták? Megmosolyogták, egyem a szívét, jól énekel, de hát nem színész. Ugye mentek ezek rám is, de biztos volt igazság is benne. Én nem jártam színművészeti főiskolára, én minden, amit tanultam, vagy amit tudok, azt a színpadon tanulhattam meg. Te figyelj, vannak... Teljesen felesleges. Mégig veszed. Válasszunk is egy másikat, mert tényleg az van, hogy... Na jó, de bocsánat, csak ezt az egyet, hogy most várjál, mi volt? Na most saját magamat zavartam meg. Az, hogy nincs főiskola. Hogy például én mindent mesterektől, rendezőktől tanulhattam meg a színpadon. Ez egy ajándék, ha belegondolunk. De szerinted egy értő szem azt észreveszi téged nézve színészként, hogy neked nincs ilyesfokú keretrendszerbe ágyazott oktatási rendszerben résztvevő tudásanyagod? Tehát magyarul látszik az rajtad, hogy te nem vagy egyetemet végzett színész? Figyelj, nagyon sok mindent meg lehetett volna annak idején ott a színművészetén mondjuk biztosan tanulni. Nem tudom, nem jártam oda. Nem tudom, hogy milyen... Nem is felvételiztem, mert amikor Én 18 éves koromban bekerültem egy ilyen véráramba. A Gornagy Mária színitanodának volt a fiatalok színháza, amit a Szurdi Mikiék, Gornagy Máriék vezettek, és én ott egy castingon bekerültem egy kis prózai szerepbe, és olyan sok minden jött az életembe már akkor, 1999-ben, 98-ban, hogy én ebből kezdtem élni. Volt 3000 forint a gázsim, nem tudom, és én ebből kezdtem élni, és döntéshelyzetbe kerültem, hogy én most elmegyek, és az iskola padban kvázi megtanulom ezt a mesterséget, vagy azt mondom, ugye akkor a főiskola mellett 3 évig nem lehetett dolgozni színházban, ami teljesen érthető egyébként, koncentrálja arra, és tanuld meg a szakmát. De én akkor hoztam egy döntést, hogyha én megtehetem, és a szerencsém oda löki elém ezeket a lehetőségeket, hogy én mesterektől, rendezőktől tanulhatom meg ezt, akkor én ezt választom. Kérdésedre válaszolva, nem tudom, hogy ez látszik-e. Én azt gondolom, hogy ez a hivatás, ez feltétlenül nem tanulható. Tehát ha van egy ős, ösztön, személyiség, egy tehát a nagyjaink azért szerintem ezt nem egy tanulhatóság alapján sajátították el ezt a szakmát, ezt a hivatást. De belső bizonytalanság vagy kétség nem is volt magaddal kapcsolatban pont emiatt? Csak azért kérdezem ezt és rugózok rajta, mert több olyan igen jeles prózai színész kollégád van, akivel ha beszélgetek, szinte mindig utal rá, igen, már Jászai Mari díjas vagyok, már ilyen kitüntetésem van, itt játszom, de engem nem vettek fel a főiskolára. Képzeld el, nekem ebből is soha nem volt ilyen lelki traumám, vagy hogy mondjam, tehát én soha az életemben egyszer sem gondolkoztam, hogy a fenébe én miért nem jártam oda. Nem is felvételiztem. Tehát mondom, annyira máshogy alakult. Amikor felvételizhettem volna, akkor én havonta játszottam mondjuk 15 előadást. Most annál nagyobb ajándék mi kell egy pályakezdőnek, mint hogy a színpadon a tapsot fogadhatja, és szeretik a kollégái. Én mindig azt mondom, hogy én amire legbüszkébb vagyok, és azt gondolom, hogy ez a hosszú távúságnak az egyik titka, hogy lehet bárki bármilyen tehetséges.
ha nem szeretnek vele együtt dolgozni, akkor megette a fene. Nekem az a véleményem, és így dolgozom a saját irodámban is ilyen formán, hogy lehet bárki bármilyen tehetséges, ha nem tudunk, ha nem, nem tartom őt emberileg is egy olyan minőségű, értékes valakinek, akivel én szívesen dolgozom együtt, akkor inkább nem őt választom. Ez nagy képűsködik, úgy érted? Nagy képűsködik. Akár, igen, de nem feltétlen ilyenre gondolok, hanem pontatlan. Akár, igen. Nos, van most is olyan, amikor már a másik oldalon vagyok, például akkor van olyan helyzet, amikor nekem döntést kell hozni, és volt olyan, akiben nagyon nagyot csalódtam, színpadi partnerként egy fantasztikus előadónak, művésznek tartom, és aztán, amikor elkezdünk beszélgetni arról, én, mint felkérő vagy producer, hogy figyelj, mit szólnál ehhez a dologhoz, akkor olyan hang nem, olyan stílus van, amit én nem, akkor nem. Hogy lekezelő, vagy magas lovon. Igen, és én azt gondolom, hogy a hosszú távúságban ez nem fér bele. Azok a művészek, akikkel te itt ülsz, és mai napig a pályán vannak, azoknál mindegyiknél ez a balansz, ez nagyon szépen megvan. Tehát, és ez nem azt jelenti, hogy valaki nem mondhassa ki magáról azt egy pont után, hogy kérem, én ez vagyok. Szóval engem annak idén fölhívtak, és mondtam, hogy ennyi a gázsim, és mondták, hogy de hát a XY az olcsóbban eljön, hát tessék hívni őt. Tehát egy pont után az embernek ki kell állni magáért. Én például ebben azt hiszem, hogy ha így önmagamat tükröt tartok magam elé, akkor ebbe például igyekszem erős lenni. Nem volt ez mindig így, gondolom. Képzeld, mindig így volt. Mindig így volt? Képzeld, amikor 3 forintot akartak adni, én 5-öt kértem, és lett 4. És ez mindig így volt. Ebbe valahogy mindig megpróbáltam kiállni azért. Mi önmagunk egy brand vagyunk. Tehát ezt meg kell tanulni. Erre én mondjuk, hogy mondjam, néztem Molnár Piroskát itt nálad, akit ezt imádok, és tényleg most kimondom a nevét, és el tudok érzékenyülni, annyira tisztelem őt, és annyira megható nekem, hogy az élet összesodort vele annak idején egy szerepben. És ő egy igazi színésznő, egy érzékeny, egy fantasztikus művész. Én nem vagyok ilyen. Én nem vele nem vagyok egy, tehát nem súlyozni egymáshoz képest. De mi a különbség kettőtök? Az, hogy engem ez nagyon-nagyon fontos nekem ez a hivatás, nagyon szeretek színpadon lenni, de legalább annyira szeretek nem a színpadon lenni. Jó, hogy ő nála életre halálra van, ez a fajta művészet. Ő egy igazi színésznő, aki kimond egy A betűt, és elolvadsz a tehetségtől, és neki ez az élete. Nekem is az életem, de az életem ketté ágazik, mert engem mindig érdekelt, amikor én a Fiatalok Színházába 18 évesen bekerültem, már miközben énekeltem a szerepet, a háttérben a füstgéppel én füstöltem be a színpadot, ő megőrültek tőlem a kollégáim, hogy Palika, hagyd már abba, ne fújj annyi füstöt, engem akkor is imádtam a szcenikát, a színpadot, a díszleteket, a világítást, beledumáltam a hangosításba. Megtanultam, hogy kell a hangmérnököt kvázi instruálni és megkérni, hiszen egy zenész-színész a hangmérnök kezében van. Lehetsz te akármilyen jó énekes, ha nem jó a hangmérnök, akkor egy kalap trutyi az egész. Ha nem jó a díszlet, de nem jó a világítás tervező, mit ér az egész? Ha nem jó a... És ez így össze, ez egy csapatmunka a színház. Na most én fogalmam nincs, hogy kerültem ide. Tudtam, hogy ez lesz, hogy leülök veled, és annak ide is egyszer volt egy ilyen élményem veled, hogy mondasz egy dolgot, és utána így beszél, hogy kinyílt a csap. Nem baj, én csak örülök neki. Na jó. Válaszunk egy másik témát, csak hogy 20 perc után egy másik témával is belefogjuk. Betartsuk a rendet. Igen. Jó. Azt mondja, hogy, most ez is igen, az ember gondolkozik, hogy vajon mire gondolhatsz. Legyen az, hogy óriások között. Mintha én választottam volna. Ez az igazi nagyokra és formátumokra érvényes, és céloztam volna, például Hohmann Péterre, akivel te nem állhattál egy színpadon, de neked ő volt, így olvasmány élményeink alapján, az igazi nagy bölény. Ahogy így kiejtem a nevét, még úgy meg is illetődsz egy picit. Fú, nagyon megilletődök. Képzeld el, hogy amikor elkezdtem bár komolyabban ezen a pályán lenni, akkor mindig az volt az álmom, akkor ment, nem is tudom mi volt, a névsor, valamilyen műsor ment a tévében, amiben nagy színészekhez jöttek, vagy színészekhez jöttek meglepetés vendégek. És emlékszem, hogy azon fantáziáltam, hogy Istenem, mi lenne, hogyha egyszer én lennék a vendég, és a Hohmann Pétert jönne meglepetésnek. Azt hittem, hogy te lehess a Hohmannak a meglepetés vendége, az se lett volna akármi. Az már következő szint lett volna, igen, ha engem hívnak oda. De én mindig elképzeltem, hogy valaki megtudja, hogy én a Hohmannt mennyire szeretem és tisztelem, és akkor majd egyszer csak ő bejön ott. Iszonyatosan szerettem őt és tisztem. Azt az ős,
hogy mondjam, ezeket, amiről beszélgetünk, nem lehet szerintem tanítani, hogy ő megszólalt, és megfagyott a levegő. Sose felejtem el, a Madácsban néztem a producereket, pont megint Sanyika, nagy Sanyi barátom, és játszottak együtt, mindig irigy, na erre irigy voltam a Sanyira, de ezt mindig el is mondom neki, hogy irigy voltam, hogy a Haumannal ő együtt játszhatott. Igen, mert hármas szereposztás volt, Haumann, Gábor és Szeregnyei. Így van, hárman játszották a szerepet, én a Haumannal láttam egyik változatban, és bejött a színpadra, és én nekem patakokba hult a könnyem. Már attól a kisugárzástól, amit a Haumann Péter tudott. De elmondom, a Kulka János ugyanez volt. Soha nem felejtem el, a Nemzeti Színházban néztem a harmadik Richárdot, Valló Péter rendezte a színpad, ugye mozog, nagyon komoly technika van a Nemzeti Színházban, és jött előre az elején a Kulka János, egy ilyen három ágú ilyen bottal, ugye. És csak jött előre, szerintem 5 percig. És így mentek a nézők így hátra a székbe. Egyszerűen nem lehet, ezt nem lehet tanítani, ezt a szintet, ezt nem lehet. Te az a típus vagy, aki ha mondjuk találkozik Kulkával, vagy találkozott volna Haumannal, akkor eldobsz mindent, odamész és rázod a kezét? Képzeld el, hogy felléptem a Nemzeti Színházban jó pár évvel ezelőtt, volt egy ilyen karácsonyi műsor, és egyszer csak kibeültem, beszálltam a büfébe, a liftbe, egyszer csak megállt a nem tudom harmadikon a lift, kinyílt az ajtó, és beszállt mellém a Kulka. És én elájultam, és én ott, tehát azt se tudtam, mit mondja, hogy mondtam, hogy én annyira tisztelem művész úr. Tehát, és ezt ma is ugyanígy mondom, ugyanígy, ugye kis palikaként megyek össze. És már egyből magázod. Dacára annak, hogy kollégák vagytok. De a tiszteletet nem lehet. Tehát színházban ugye szoktuk mondani, hogy mindig tegeződünk, de hogy mondjam, ez, vannak olyan művészek, akiket én nem tudok letegezni. A Piroska is olyan, hogy a Molnár Piroska, hogy drága Piroska, ugye most magázom vagy tegezem, de nem tudom neki olyan lazán így azt mondani, hogy szia. Tehát, de ez nem tud téged bénítani például színpadon? Hogyha egy ilyen nagy mogullal állsz ott a közönség előtt? Érdekes. Az egész pályám azért nagyon furcsa ilyen szempontból, mert nagyon hamar ugye én sokkal idősebb szerepeket játszottam. Tehát ez alkatomnál hangi, tehát most ha így megint csak így próbálok tükröt tartani magam elé, őszint nem görbe tükröt, akkor azt mondom, hogy nagy darab voltam, a hangom ilyen rokkos, ilyen szőrös, picit idősebbnek tűntem a koromnál. Nagyon sok mindennek szerintem az összessége, hogy mondjuk általában Jean Valjean-t, a Nyomorultak musicalben 30 fölötti színészek játszak, én 20 voltam, 20-valamennyi voltam, amikor először játszottam. Az István a király, a Jézus Krisztus szupersztár, stb. Tehát én nagyon érdekesen egyszer csak akiktől autogramot kértem a művészbejárónál, egyszer csak ott voltak mellettem, Makrai Pali, a Rockszínház korszakában. Ott álltam, amikor Sasvárival énekel játszották a Superstart az Operett Színházban, és egyszer autogramot kértem, és 5 év múlva pedig én voltam a Jézus, ő pedig a Júdás. És ha megengedsz, hát pont akkor már Piroskánál maradva, mert sose fogom ezt elfelejteni, nagyon-nagyon érdekes, remélem, hogy megerősíteni, ha most itt ezt hallaná. Nagyon érdekes, mély kapcsolatba kerültünk, amikor az Apáca Show-t csináltuk. Szentevajk barátom rendezésében játszottuk, melynek egyébként szintén Rosta Mária volt a producere Szegeden, és a Piroska volt benne a Zárda főnök asszony, az egyik Jan Zakatával voltak, és a Piroska az egyik próbán a Szegedi Domtéren egy nagyon vicces kis szerepet játszottam benne, egy rendőrt, és beült a 6. sorba a Domtéren, ami ugye 5000-4000 fős nézőtér, óriási, nem igazán látod, érzékeled. És beült, és hangosan nevetett rajtam, amikor a poénok elhangoztak. Hát én ezt mai napig nem tudom, hova te. Tehát nekem, ha valami, nekem ez minden díjnál, mindennél többet ér. Utána beszéltetek is erről? Persze, hát talán megpróbáltam neki ezt elmondani, hogy mennyire, de mi akkor nagyon sokat beszélgettünk, iszogattunk, ott az próbák után, előadások után volt, hogy hazakísértem, elkísértem a szállásra. Hát figyelj, ilyen művész, csak a környékén lenni már nagy dolog. Én ezt sose felejtem el. De bemegyek a Madácsba mondjuk, ahol már nagyon keveset játszom mostanában, de bemegyek az öltözőbe, és ott van mellettem Dunai Tamás, Gálvölgy János, Haumann Péter, és sorolhatnám, és akkor a még előtte lévő, vagy velük azonos generációt ne is említsen. Hát micsoda nevek? Nekem annyi minden megvolt, tehát én olyan boldogan ülök itt veled, mert én tényleg én 25 éve a legszebb szerepeket, a legjobb színházakban, a legjobb, a nagy formátumú rendezőkkel, akik a Zenés Színháznak nagy formátumai, dolgoztam. Mi a francról beszélek? Én boldog vagyok, és büszke vagyok erre, és igazándiból megvolt. Tehát én most nem akarok kivonulni. Azért búcsúzzunk még a pályától. Te most nem mondanám, hogy ezzel befejeztem. Nem fejezem be, de hogy mondjam, ha most
már a másik felét kell csinálni ennek, akkor azt örömmel csinálom, és egyáltalán nem hiányzik az, hogy mindig színpadon álljak. A másik fel a producerség és a rendezés, mert hogy te most már egy produkciós irodát üzemeltetsz. Igen. Ez lett volna az egyik téma, ez az élére állt, de hát akkor mintha kihúztad volna. Akkor legyen az élére állt. Legyen az élére állt. És az jutott eszembe egy kicsit félgonoszan föltéve ezt a kérdést, hogy megelégelted, és úgy érezted, hogy tudnád te ezt jobban is csinálni, mint sokan csinálják, vagy azt se szégyeled bevallani, hogy rájöttél, hogy lehet ezzel keresni, és akkor miért ne kereste mindezzel? Kicsit többet, mint színészként. Azt gondolom, hogy az alapjai az első része a gondolatodnak, és nem feltétlen az, hogy én megmutatom, hanem egyszerűen van egy minőségi elvárás önmagamtól is, és mindenkitől, akivel dolgozom. Ugye a színház egy csapat munka. Minden egyes részének, alkotó elemének, a díszítőtől, a tervezőkig, a művészeken át, a táncosokig, a zenekartól, a zenei vezetőig, mindenkinek a legjobbnak kell lenni. És én nagyon büszke vagyok arra, hogy a 4 éve megalapított produkciós cégben olyan alkotókkal, olyan társakkal dolgozom együtt, akiket én, ez egy szubjektív műfaj, szoktam mondani, a sportolónak föllövik a pisztolyt, a végén befutott, senki nem kérdezheti meg, hogy most ő nyert? Hát tessék már megnézni, ő. A mi szakmánk egy nehéz szakma, sokan elmondjuk, ez egy szubjektív dolog. Neki tetszem, neki nem, ezt el kell fogadni, meg kell tanulni ezzel együtt élni, hogy neki tetszem, neki nem tetszem. És Én azt gondolom, hogy amiért én ezt létrehoztam, az, hogy szerettem volna megmutatni, hogy én ezt így csinálnám. Igen ám. Kompromisszum nélkül. Igen ám, de egy művészember honnan ért az adminisztrációhoz, a számvitelhez, ahhoz, hogy az egészet tudja mozgatni, hogy tudja, hát adott esetben mondjuk számon kérni a kollégáit, szemrehányást tenni, leszúrni, erélyesnek lenni. Én ezt igyekeztem megtanulni. Tehát én most is nagyon sokat járok külföldre, színházat nézek. Hát hallom, jársz Londonba, Broadway-n, megnézed, merre tart a világ ebben a műfajban. Kötelező. Hát kötelező. Hát ez olyan, mint hogyha valaki, egy szívsebész nem tartaná a ritmust a világ technológiai fejlődésével. Hát hogyan? Miről beszélgető? Lehet, hogy a legjobb orvos egy bizonyos szintig meg fogja csinálni, de hát közben megy a kor, és amit eddig mondjuk egy 4 órás műtéten, most úgysem, mint értenék hozzá, de 4 órás műtéten csinált, az már lehet, hogy ma másfél óra alatt megvan, mert a technológia, tehát meg kell tanulnia. Nekünk is fejlődni kell, nézni kell, hogy hol tart a világban a zenész színház. A zenész színház technológiailag egy nagyon fejlődő műfaj. Tehát itt az, hogy hogyan működtetnek technikailag dolgokat a színpadon, milyen a hangzás, milyen új technikai dolog, milyen mikroportok, ezt meg kell nézni. De Pali, ehhez neked kell értened? Én azt gondolom, hogy mindenhez kell értenem. Nem 3-4 olyan embert kell magad mellé venni, aki ennek a tudora, és akkor megbízol bennük. A legjobb ember van mellettem, például hangmérnök, sound designer, a Mohai Gyuri, akit a legjobb hangmérnöknek tartok az országban, az egyik legjobb hangmérnöknek tartok az országban, de ettől még tudnom kell vele beszélni, hogy én mit szeretnék. Mégiscsak én ülök annak a szekérnek ott a tetején, és fogom a tökéletes lovakat, ha úgy tetszik. Bocsánat, én nagyon sok olyan zenés rendezővel dolgoztam a pályámon, akik azt se tudják, hogy mi az az intelligens lámpa. Aki azt se tudja, hogy mi az a hézer és a füstgép közötti különbség. Bob, miről beszélgetünk? Hát ez a műfajhoz, ez olyan, mint egy festőnek az ecsetet tudni, hogy melyiket választja. Akkor csak volt benned olyan gondolat, hogy tudnám én ezt jobban csinálni. Igen, azért is mondtam neked, hogy volt bennem ilyen, hogy én most megmutatom azt, hogy én ezt így tudom. De neked van egy ilyen jó érzéket, egy ismerősömről mondta valaki, hogy kinyitja az ablakot, és száll be a pénz. Te ez a típus vagy? Nem. Tehát, hogy én az összes pénzemet elköltöm. Én az összes pénzemet most, amit keresek a színházban, a fellépéseken, az irodámba teszem bele, nekem nincs támogatásom. Én egy non-profit KFT vagyok, én minden egyes dolgot a saját önerőből hozok létre, és erre nagyon büszke vagyok. De akkor mégiscsak jól tudod forgatni a pénzt, tehát van ehhez érzéke? Maradjunk annyiban, hogy nagyon szerencsés vagyok, mert nagyon sok jó munkát vállalhatok el, amiből keresek annyi pénzt, hogy beleforgathassam az iroda működésébe, és ma már az iroda is természetesen elkezdett működni. De ennek volt üzleti kockázata, ha jól hát ennek, figyelj, én mondom neked, de nekem a bankszámlámon nem volt sok pénz. Én minden egyes filléremet, amit kerestem itt-ott a tévében, a színházban, én azt beletettem a produkcióba. Attól nem féltél, hogy befutcsoltok? Bármi lehet, tehát egy Covid óta bármi előfordulhat, és onnantól kezdve akkor mi lesz Palcsiról? Én Palcsiról vagyok, én hiszek a minőség erejében. Tehát nekem nagyon sokan mondták, hogy most miért hozod ide ezt a nagy technikát? Miért hozol egy lámpát? Hát Pali, normális vagy? Hát ezt meg lehet így is csinálni. Mondom, de nem én.
Mondom, nem én, engem nem érdekel. Mindenki tudja rajtam, körülöttem, hogy engem nem az érdekel, hogy sok pénzt keressek vele, az is érdekel. Tehát én egy üzleti szempontból is, az is érdekel, hogy üzletileg a dolog rentábilis legyen és működtethető. De az érdekel leginkább, hogy amit magamtól elvárok, és elvártam 25 éven át mindenkitől, magam körül, azt a minőségi környezetet én most megadjam. Magyarul én ezt addig csinálom, ameddig én ezt ilyen minőségben csinálhatom, engem ez ne, akkor elmegyek péknek, szoktam mondani, imádom a turosbuktát, reggel nem szeretek kelni, de nagyon... Meghalnál, ha nem mehetnél színpad közelébe. Valószínűleg igen. Válaszunk kérek egy másik kifejezést. Legyen a nincs lehetetlen. A nincs lehetetlen, az a kis palikára vonatkozik. Igen. Aki vasalóval teremtett füstöt otthon, csak hogy azt az illúziót keltse, hogy színházasdit játszik, celofánból csinált mikrofont, pontosan. Jött Erzsi néni a szomszédból, anyu, apu, nagymama, leültette őket, és színházasdit játszott. Hogy olyan elhivatottság lehetett ebbe a fiúba, ami szinte példátlan. Én nagyon hálás vagyok a gyerekkoromért, ilyen formán. Rengeteg dolgot dolgozok föl szerintem, ami most jön elő, viszonyokról, helyzetekről, például az édesapámmal való kapcsolatról. De mire gondolsz? Arra, hogy apám egy nagyon nem érzéketlen, bocsánat, ez nem jó szó, az érzelmeit nem tudja kimutatni típus Szikárabb. Volt. Szikár egy nagyon régi vágású manús, a család is ilyen volt, mint ott a macska rúgja meg volt a legcsúnyább szó. Én annál, ha macska rúgja meget is, ha használtam, akkor úgy nézett rám az apám, hogy azt ne tudd meg, tehát ott nem álltam meg a lábamon. De nagy szigor volt? Nagy szigor. Apukám részéről igen, anyukám próbált ezt kompenzálni, és akkor ebből jött az anyukám vaj szeretete, ami meg a legcsodálatosabb, tehát most is én ezt az ölelgetős dolgot, ami vagyok a családommal, azt én onnan hozom, hogy anyukám ilyen volt. De az apukám, nagyon sok mindent kellett azt gondolom felfognom, hogy az apukám, én nem bírtam apámnak ezt a nagyon keménységét, rám nem jó hatással volt ez. Hogy hatott rád? Dunai gyerek vagyok, és volt például egy helyzet, amikor a Dunába én kajakoztam kiskoromban, már akkor is ducika kezdtem lenni, még a kispalika nem, de amikor már a színházat csináltam, akkor már azért igen, és apukám 10 éves koromban körülbelül lementünk a Dunára, és ott nagyon nagy a sodrása a Dunának, ott ez a nagy gödalson volt a nyaralunk, gyönyörű évek egyébként, meg szép emlékek, miután édesanyám tanítónéni volt, ezért a nyarakat ott töltöttük. És lementünk a Dunára, és én beborultam a kajakkal. És üvöltöttem apámnak a Duna közepén, hogy apu, gyere, könyörgöm, mentsél meg, és nem jött. Ki tudsz úszni, kisfiam? Szülői döntés. Melyik a jó? Érzékelem, hogy az én gyerekem érzelmileg nem erre vágyik, hanem oda kell mennem, meg kell fognom, mert minden gyerek más, mindannyian mások vagyunk, más húz ki minket valamiből. Van, akit az erő és a keménység, van, akit az érzelmek. Én érzelmek vagyok. Velem keménykedni, aki akart, az annak vége volt. Nem azért, hanem azért, mert ha mellém áll például az autó úton egy autós, és nyom egy nagy gázt, akkor én lelassítok. Én nem vagyok versenyző, így gyűlölök versenyezni. Nem is tudom, nem tudom fölfogni, hogy mit jelent, nem értem, nem, nincs bennem ez a versenyszellem, hogy én le fogom győzni. Bennem ez totál hiányzik. Az akarat. Csak a színház, látott talán, hogy a színházról így beszélek, de minden más, egyáltalán nem vagyok ilyen, egy kis izé vagyok, aki ezeket úgy megúszza, és nem tudom. És az apám, bocsánat, csak befejezem, nem jött be, értem. És nekem ez mai napig egy traumám, hogy az apám nem mentett engem ki, pedig ő azt gondolt, hogy az a jót tesz, hogy a kis palikát, aki kicsit tutyimutyi, nem túl kemény fiú, hanem olyan kis izé, majd ő kiúszik magától a Dunából. Tehát, hogy megtanul egy életre. Hogy megtanulom egy életre. Hogy a saját hajadnál rángod, így van, de nekem ez, nézd meg, most nem ezt ért el vele, Isten nyugosztalja a drága apámat, hanem azt ért el, hogy én erről most úgy beszélek, hogy nekem ez egy nagyon mély pont. És nem tudod megmagyarázni, miért lehetett volna egy másik gyereknek ez egy örök tanulság, és egy egész életre útra való, hogy nézd meg, ezt az élethelyzetből te ki tudsz jönni, így vagy úgy. Mit mondott ő erre később, amikor gondolom ezzel szembesítetted? Azt, hogy kisfiam, meg kicsit meg kell keményedni, és én tudtam, hogy te ki tudsz úszni. Mondom, apu, lehet, hogy te tudtad, hogy ki tudok úszni, megkapta ezt tőlem felnőttként is. Konfliktus volt, én üvöltöztünk egymással, és beleálltam, hogy apukám, én ezzel nem értek egyet, és rengeteg ilyen apa-fia harc volt, sose engedte, hogy én egy kicsit olyan férfi váljak, és azt mondjam, hogy már pedig én ezt így fogom, mindig le voltam, így egy picit így nyomva, vagy nem tudom. Ezt nekem meg kell tanulni egyébként kezelni, és
Ilyen szempontból ez egy érdekes történet. Hogy érted, hogy le voltál nyomva? Miben voltál te korlátozva, amit egyébként szerettél volna? Apám nem tudta elfogadni, hogy belőlem nem egy racionális szakmát választó, hétköznapi, ez most nem rossz pejoratív értem, hanem egy normális szakmával rendelkező valaki lesz, aki sportol, aki izmos, aki kemény. Én nem voltam sportos, nem voltam kemény, nem voltam izmos. Egy művészlelkű valaki voltam, aki a gőzölős vasalót elkértem az anyámtól, hogy így fújjam magamra, mert imádtam, hogy jön a füst, és imádtam, hogy megy a fény, és cellofánból van a mikrofon. Én ez voltam. És én azt gondolom, hogy egy szülőnek ez a legnagyobb feladata. Fölmérni azt, hogy az a gyerek, akit ő nevel, ez egy nagyon nehéz dolog. Ez egy félreértés, rohadtul nem tudom én se egy csomószor a saját életemben, de ettől még próbálkozom. És például nekem ezek itt vannak, ezek a példák. Anyukám édes máza, apukám végletek keménysége, apám sose simogatta meg az arcomat. Nem így volt, nem ez volt a szeretet nyelve. Mi volt az ő szeretet nyelve? Hogy bravó kisfiam. De ezt mondta? Persze, azt mondta. Jött és büszke volt a színházra, persze. De bravó kisfiam. Én arra vágytam, hogy ölej meg, és mondd, hogy büszke vagyok rá, mert ilyen vagyok én most, amit látsz rajtam, ez a vehemenség, ez a szenvedélyem viszi így, mert egyszer imádom, amit csinál. Imádom, hogy most itt ülhetek, és beszélgetek veled. Én azt imádom, amit csinálok, mert különben akkor nem kell csinálni. Na mindegy, az apám nem ilyen volt. De ma már nem tudsz kellően nagyvonalú lenni, és azért én sokat hallom saját generációmmal beszélgetve, hogy a szüleink generációja egész máshogy volt szocializálva. Ott még az ő gyerekkorukban ez a fajta szeretet kifejezés, ez olyan példátlan volt, pláne aztán vidéken. Tehát ők azt adják tovább, amit tanultak, vagy ahogy ők nevelkedtek. A mi generációnkban van az, hogy a fiatalabbakkal, a gyerekeinkkel már egész máshogy tudunk beszélgetni. Messze menőkig igazat mondasz, és azt mondod, ami van. Csak ettől még, mint ahogy a színházról arról beszéltünk, hogy kimegyek Londonba, és megnézem, hogy hol tart a technika, és fejlődök, szerintem nekünk generációknak fejlődnie kell. És ezekből oké, hogy ilyen példát láttunk, de nézd meg, én például lehet, hogy sokszor belesek én is ugyanabba, mert ez egy érdekes dolog, ugye, hogy azt mondja a pszichológia, hogy akinek mondjuk alkoholista volt az egyik szüleje, abból sokszor tud alkoholista lenni. Tehát vagy abstinens. Hát igen. Tehát nagyon érdekes, nem ez a dolog, hogy hogyan alakul ez. De persze most úgy csinálok, mintha ez értenék, nem értek egyáltalán, de magyarul én próbálok azért ellene menni ezeknek, és megpróbálom azért, hogy mondjam, élesen, hát szóval megpróbálom valahogy látni azt, hogy mik voltak a jók, és mik a nem jók. Apukádra ismersz magadban időnként, amikor mihez szólsz, a kislányodhoz? Nem. Nem? Nem. Nagyon anyukámra. Anyukádra? Anyukámra. Én a Mimit azt úgy ölelem, és úgy szeretem, hogy az nem is igaz. Tehát az nekünk van egy olyan kapcsolatunk, ami azt gondolom, hogy szóval ezt nem lehet elmondani annak, aki ezt nem, erről nem lehet beszélni, ezt vagy átéled ott abban a pillanatban, és érzékeled, vagy ezt erről nem is tudom, hogy lehet igazán beszélni, hogy ez mit jelent például nekem az, hogy van aki a kislány, a Mimi. Annyira szeretem őt, és annyira, persze elvakult vagyok, persze túlcsordul a szívem, persze elkényeztetem adott pontokon, miközben próbálok racionális lenni, és próbálok. Egyébként magamhoz képest nagyon sokat változtam szerintem. Ebben a Nória kedvesem is nagyon sokat segít, hogy egy kicsit azért próbáljunk kereteket tartani, mert egy gyereknek is nagyon fontosak a rendszerek, a szabályok, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog ilyen formán, hogy én a Mimit nagyon szeretem, és úgy szeretem, mint engem anyukám. Tehát én egy nagyon ölelgetős, bújos, engem meglátjuk egymást, és azonnal repül a nyakamba a pucikám, és én meg elolvadok, és ez így van jól. Azt szokták mondani, hogy azt mondják nekem gyakorta, hogy a lányos apák a teljes kiszolgáltatottság. Az biztos. Tehát, hogy azt csinál a kislány az apával, amit akar. Hát figyelj, most lementek a Nórival a Dunapartra, például valamelyik nap, és a Nóri a kedvesem, ugye, és lementek, imádnak játszani meg, ami mi nagyon bírja ezt a csajos programokat, most ugye most már 6 éves, és ott volt egy kis Misi. És jön fel, és látom, hogy olyan kis furcsán néz 6 évesen, és mondom, mi van? És akkor
mondja, hogy hát ott volt a Misi, aranyos fiú, meg mondom, Jézus Isten, mondom, csak lányos apukája, mondom, Úristen, mi vár rám? Úgyhogy egy vagány, dögös kis csaj, aki nagyon érzékeny, nagyon érzelmes, nagyon kemény csaj, nagyon meg kell tudni őt fogni, de úgy kell őt megfogni, hogy az neki jó legyen. Ezt meg kell tanulni. Hát könyvön, nem szülőknek születünk. Ezt nekem is meg kellett tanulni, hogy nem várhatom el senkitől, hogy szülő legyen, mert szülő nem így leszel, a szülőséget, az az élet és a környezet és ezek a hatások hozzák ki belőled. Ha mászlid van, jól hozzák ki, ha rosszul nem. Ugye a válásodról nem szeretnél beszélni. Ezt lefektettük előtte is, meg láttunk interjúkat, ahol azért azt mondtad, hogy ez a része a te életednek tabu, és ezt abszolút tiszteletben tartjuk. Igen, azt gondolom, ha valami olyanról szeretné beszélni örömmel, természetesen csak voltak helyzetek, amikor mindig megbántam, és nem is nagyon szeretném. Azt gondolom, hogy ezen a szinten már a belső. Teljesen tiszteletben tartjuk. Ugye azt mondtad a válás kapcsán, hogy azért az egy nagyon nehéz időszak. Gyönyörű átkötés. Nehéz. Nagyon bírlak, igen. Igen, gyönyörű, igen. Nehéz időszak volt neked. És azért, mert a gondolat is szörnyű volt, hogy te esetleg nem láthatod minden nap a kislányodat. Ez hogy sikerül, és nem a részletekre vagyok kíváncsi, meg a magánjellegű konfliktusokra, vagy kiegyezésekre, de ez hogy sikerül menedzselni, megoldani, és magadba elhelyezni, pláne ha ez téged ennyire teljesen érthető módon megviselt? Engem nagyon megvisel, de ha most hű vagyok magamhoz, és ahhoz, hogy erről ne beszélj, vagy nem szeretnék igazán mélyebben beszélni, akkor azt mondhatom viszont, hogy annak nagyon örülök, hogy nagyon sokat fejlődtünk a volt feleségemmel, a Leilával. Én azt gondolom, hogy most már 3 éves távlatban azt mondhatom egyébként, hogy egy magabiztos kapcsolat az, ami kezd kialakulni, és erre próbálok én is vigyázni. És próbálok nagyon odafigyelni. Nekem a Mimi nagyon fontos, mindig ott lesz az első helyen, a dobogón, mindig ott lesz. Persze mindig máshogy van ott. Ott van a Nóri, akivel most már több mint 2 éve élünk együtt, és nagyon sokat köszönhetek neki, hogy ezekben az időszakokban ott van és fogja a kezemet. Ez az egyik kifejezés, muszáj lecsapnom rá. Igen. Ez az élő cáfolat. Igen. Mert azt mondtad, most elmerülve a te életrajzodban, hogy te egyáltalán nem hittél a szerelem első látásra, fogalmába és jelenségében. Na most én úgy értesültem, hogy te televízió nézés közben egyszer csak magad mellé tetted a tollat, és azt mondtad, hát ki ez a kis hölgyemény? Magam mellé tettem a tollat, és megfogtam a telefonomat, és elkezdtem nagyban SMS-eket írni, vagy üzeneteket írogatni. Neki? Neki, igen, a Nórinak. És ismeretlenül, tehát azt teljesen sem... ismeretlenül. Lehet mondani, mivel... Elárulod, mivel nyitottál? Volt egy fotó, azt hiszem, egy kiskutyával róla, és akkor a kutyára, azt hiszem Zsájának hívták, aztán kiderült, hogy a barátnőjének a kutyája, és akkor én valami jó estét kisasszony, nagyon aranyos a Zsája, vagy nem tudom, valami ilyesmivel indultunk, és aztán nem is válaszolt nekem nagyon sokáig, nagyon több hétig nem válaszolt, állítólag az üzenetek ilyen spam mappába mentek. Ezt szokták mondani. Ezt szokták mondani, bízunk benne, hogy ez így volt, de nem válaszolt, és akkor egyszer csak volt egy első randi, amit meg nem felejtek el, mert kiszálltam az autóból, és benne a belvárosban kinyitottam az ajtót, és egyszer csak, mint egy ilyen amerikai filmsztár, jött a Nóri egy ilyen gyönyörű ilyen bézs kabátba, megláttam őt, és azt mondtam, hogy atyavilág. És nagyon jó, akkor volt egy autoszponzorációm, akkor is, és előtte mentem el az autóért, és kinyitottam az autónak az ajtaját elegánsan, hát ott ugye, hogy megadjam a módját, és mondta, hogy azt tudom, hogy mit jelent, hogyha egy férfi kinyitja egy nőnek az autó ajtaját. Mondom, nem tudom. Ez egy vagy az autó új, vagy a nő. És ez annyira ilyen volt, és a Nóri ilyen egyébként is, annyira frappáns volt. Nagyon frappáns volt, és nagyon vagány volt, és aztán beültünk, és ez most már 2,5 éve tulajdonképpen tart, és nagyon büszke vagyok rá, nagyon, nagyon sokat jelent nekem ő, tehát nagyon, nagyon érdekes és nagyon izgalmas, olaszos a kapcsolatunk, nagyon, nagyon olaszos, tudunk. Hogy vannak amplitúdok? Vannak amplitúdok, persze. Hát én sem vagyok egy egyszerű manus, ő se, és mi így együtt ezeket... Tehát, hogy tudtok veszekedni. Abszolút, hát a csatáinkat megvívjuk. Hát figyelj, ezeket meg kell vívni, meg kell szokni mindent. Meg kellett tanulni, élni azzal a helyzettel, amiről beszéltünk, hogy a Mimike itt van, az anyukájával van. És én visszacsatolva csak azért, mert az előbb nagyon hirtelen átmentünk, ha már erről beszélünk, szóval tényleg megerősítve mondom, hogy annak nagyon örülök, hogy jó lett a viszony, mert nekem az egy ilyen gyomorgörcs volt. És teljesen mindegy, hogy kinek a hibája, meg ki mit csinál,
most remélem, hogy a kép már kitisztult, hogy az Jézus Krisztus szupersztár első sorában van, a Júdás énekli. Remélem, hogy ez így van, és ő is boldog, én kívánom neki, hogy nagyon boldog legyen. Én is remélem, hogy ő is ezt kívánja nekem, és egy kölcsönös tisztelet elvisz minket odáig, hogy majd a Mimike ballagásán ott álljunk, és büszkék legyünk rá. Válasszunk kérlek egy másik kifejezést. Jaj, de jó. Na, mit válasszak? Azt mondja, hogy igen. Azt mondja, hogy már nem elől, ez még nem volt, ugye? Hát a már nem elől, az egy nyilatkozatodra utal, mi szerint te pontosan tudod azt, hogy a musical azért a fiatalok műfaja. És tettél, ebben semmilyen célzatosság, egykorúak vagyunk. Ilyen öregnek még nem éreztem magam egy pillanat alatt, igen. És hogy időnként már eszedbe jut, hogy 20 év múlva vajon az első sorba fogsz-e állni, már csak a musical irodalom szerkezetéből fakadóan is. Gondolkodsz te azon, hogy milyen érzés az? És azt mondta egyszer, talán névvel is elmeséltem, mert hogy kamerák előtt beszélgettünk erről, Kern András, hogy nagyon nem jó dolog, amikor elmúlik a főszerepség. Nem tudom, Kern Andrásnak tisztelem, becsülöm őt, nem tudom, hogy ő ezt, ez nyilván mindannyian más típusok vagyunk. Erre utaltam a beszélgetésünk elején, amikor a Piroskáról beszélgettünk, hogy ő egy igazi színésznő, akinek ez az útja egyértelműen. Én most, ha megkérdezel engem erről, és talán már sok utalást tettem, vagy sok mindenről beszéltünk itt az elmúlt időben, én nem félek ettől, hogy én nem elől fogok állni. Én most is van, hogy már nem állok feltétlen elől, bár az is igaz, ez nem igaz, mert amiket játszom, amilyen darabokban vagyok, azokban elől állok, és főszerepet játszom. Én azt gondolom, hogy megtaláltam az utamat ebben a produceri és létrehozói vonalban, és ezt a producer szót is szépen használom, de igazán tényleg talán úgy nevezném inkább magamat, mint ebben az alkotói dologban, a létrehozói dologban. Tudod, mint gondolkodtam, hogy az a fiú, aki nagyon kicsiként ott a füstgéppel, vagy pontosabban a vasalóval játszott, és rendezte a saját kis színházát, az tulajdonképpen így 40 éves korára ugyanazt csinálja, csak nagyba. Én azt hiszem, ez a legszebb dolog, amit most mondasz. Én azt csinálom. És én most is bemegyek a Tokajban a színpadra, és a füstgépet picit arrébb állítom. És hogyha nem oda fújja a füstöt. És ez így olyan jól. Nagyon köszönöm, hogy láttam. Köszönöm a meghívást. Boldog vagyok, hogy itt voltam.